Overall, I think it's a question of freedom, of different freedoms. Hát most ugye az van, hogy a műszi megszűnt, az volt így a legkonkrétabb. Hogy így most ez a gyorsuló gentrifikáció, hogy mindenkit így kiszorít a belvárosból. Tehát ugyanaz történik, mint mondjuk Londonban már megtörtént, vagy mondjuk Tel Avivban, vagy Izraelben. It's building up a conspiracy, basically. It's a project, it's a space. I think the space is very important for the project, yeah, for the air factory. Into the night. Underground. I mean, we search for people who want to come because they're interested in the whole topic, people who are interested to do an art project. So a lot of people connect to that. Some not, some find out that no, they are a bit afraid of this community thing. So we have those little offices here, but we have the space till end of October. And there will be like 6 openings plus 2 special events. But somehow like we are a negative gang who wants war in the world, and that's why we produce, or that's why we influence over air and we develop. We have machines with which we can influence people over invisible air. And people will come in as potential new workers in the air factory. And they can go through the different departments. And there's, for example, a department of smells, there is, I don't know, a department of kindness, and you can learn how to influence people. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a léggyárban. Először is szeretnék gratulálni, hogy még mindig lélegeztek, ezután a 4 emelet után. Ahogy látjátok, ő a gyárnak a rejtett nyelvét beszéli. Ez az, amit mi contradictionary-nek hívunk. Ne aggódjatok, ezt ti is hamarosan meg fogjátok tanulni. Úgy történt, hogy általában bejöttünk ilyen 5-6 körül, föltakarítottunk, összeraktuk magunkat, és akkor 7-kor beengedtük az embereket, és 3 órán keresztül egy alternatív dimenzióban volt mindenki. Van itt egy ilyen öltöző, ahol nyugodtan menjetek be és választhatok ügynökruhát magatoknak, és aztán majd ügynök identitást is. De ez csak szép fokozatosan. Na és neked mit jelent a léggyár? Szeretném megtudni végre, hogy mit jelent a léggyár. Így ez az egész. A léggyártás értelme, hogy nálunk maradjon a kontroll, és kész. És ennek a levegő a tökéletes médiuma. És hogyan szolgálja a levegő azt, hogy nálatok maradjon a kontroll? Hát, hogyha mi kontrolláljuk, hogy milyen levegőt veszel be, akkor azt is kontrolláljuk, hogy hogyan fogsz viselkedni. És ha tudom, hogy hogyan viselkedsz, akkor tudni fogom, hogy
hogyan szerezzek én pénzt, vagy szabadságot, vagy uralkodjak rajtad. De ezt nem lehet nyíltan kimondani most, mert az emberek rigójásak az ilyen nyelvezetre. És akkor eljött mit mondtok? Sok mindent, nagyon sok mindent, főleg a PR department. Mi nagyon sok mindent mondunk. Majdnem mindent mi mondunk. Azt szoktuk mondani, hogy ez ilyen szabadságkérdés, szabad választásod, hogy milyen levegőt fújsz, milyen levegőt szívsz. Tudatos fogyasztással tök jól el tudunk szórakozni, vagy akkor az emberek inkább úgy hiszik, hogy ha egyesével ők majd megváltoztatják a fogyasztási szokásaikat, akkor az majd javít a levegő minőséget. Tehát így el lehet őket foglalni, hogy lekössék magukat. És akkor addig sem azzal foglalkoznak, hogy mi történik valójában. Ha sokáig itt mozdulatlanul állnánk, ugye, egy idő után nyilvánvalóan tehát összeolvadok a környezetemmel. Na ez az első lépés. Lehet egy kérdésem? Igen. Meg lehet tanulni világítani is kellő idővel? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy azért az idő. Tehát az, hogy olyan szinten valaki eljusson oda, hogy úgy beleolvadjon a környezetbe, hogy annak a személyiségét olyan szinten elsajátítsa, az... Tehát mondjuk nekem nyilvánvalóan nem véletlenül fehér már az arcom. Megmutassam, hogy miért? Tehát ugye találunk egy felületet, egy helyszínt a közelünkben, amiben képesek vagyunk beleolvadni és elsajátítani annak a személyiségét. And what really is cool is this energy to do something together, but you have your own freedom in it. I think that's important. And you create something together. You have this, you share a cosmos, but you have the individual freedom to connect however you want with it and do. Felhőket fogok mutatni. Ez egy kicsit arról szól, hogy egy kicsit elmélyedjünk magunkba és elgondolkozzunk saját magunkon, és ezért próbáljuk ki egy ilyen Rorsch-R teszttel. Felhőket lehet látni ezeken a képeken, és az lesz a kérdésem, hogy mi az, ami a legelőször az eszetekbe jut erről a felhőről. Jó? Sündisznó. Jó. Sebesség. Semmiség. Sebesség. Sebesség, nagyon szép. Ez Star Trek. Ő. Ez egy általános probléma volt számomra, hogy amikor meghívok ismerősöket, akkor mit mondjak, hogy mi ez. Tehát nem egy kiállítás, nem egy színházi előadás. Akkor valaki mondta, hogy azt szoktam mondani, hogy ez egy walk-in projekt. Nekem ez az interaktív performance, interaktív installáció, egy fiktív világ, ahol lehet végre játszani. Én is mindig ezt mondtam, hogy hát ez egy gyár, és akkor lehet jönni gyakornoknak, vagy egy gyár látogatásra. Igazából szakosztályunkon a gyárban előállított levegőnek a beszerzése és az előállítása után mi ezt sűrítjük a mellettünk levő szobában, és utána küldjük ki vissza őt a terepre, hogy tovább folytassa a munkáját. Vagy esetleg munkát keres? Talán. Igen? Igen, a neve? Én Anna vagyok. István. Különböző üzletláncoknak és üzleteknek a levegőterjesztésben betöltött szerepével foglalkozunk, és ennek a lekövetéséhez készítjük a térképünket, ami még eléggé kezdetleges, ezért az ide belátogató potenciális dolgozók segítségére számítunk. De nem egy fix forgatókönyvben kiosztott helyet kell a nézőnek kitöltenie, hanem tényleg van szabadsága, tényleg tud döntéseket hozni, aminek nem csak látszat következményei vannak. Ezért is tök fontos, hogy megtaláltuk ezt a helyszínt, hogy tényleg, hogy kimehetsz anélkül, hogy bárki észrevenné, hogy kimész.
ami nem tényleg tök sok szabadságot ad, vagy én nézőként inkább tartom magam gyáva nézőnek, mint nagyon bátornak, nekem ez tök fontos. Ezt oda A gyárnak a büféjében vagyok alapvetően, amikor az új munkások bejönnek, akkor szeretünk kínálni nekik egy kis frissítőt, egy úgymond rágót, ami nagyon jól kinyitja az orrcimpákat. Hát én idejöttem, és gondoltam, hogy ezt majd megnézem ezt a gyárat, és akkor ezt csináltam meg, és akkor azt mondták, hogy őstehetség vagyok, és inkább én legyek itt a büfébe. Miért? Az mi, amit megcsináltál? Hát vagy sonkadarabok, vagy ilyen elég elszíneződött fogak. Hogy nézzük. Makra Viki vagyok, a léggyárnak az egyik munkatársa. Hát feladata igazából senkinek nincsen, hanem mi választottuk ki azt, hogy melyik departmentben szeretnénk dolgozni, és én a légkondiért vagyok felelős, ami található mellettünk. And you start to feel, please continue, you start to feel that the air above you is so heavy. It's heavier, and it pushes you. It pushes your head, pushes your shoulder. You feel this heavy air, what we created together in this room. It leads to the ground. I'm not the concept maker because everybody does the concept, but I kind of try to be the coordinator of it and to bring people together and to inspire them to join the project or so, or like to find out together with them what they want to do and how they want to connect. A levegő az tárolja mindenki gondolatait, és mi ezt próbáltuk kinyerni a levegőből ezeket a gondolatokat, és rájöttünk, hogy a csigák a legalkalmasabbak. A szemünk elé tárult, hogy a csigák gondolatolvasó lények, úgyhogy most itt meg lehet nézni a folyamatot, ahogy eljutottunk ehhez az áttöréshez. Ezek a csigucik nagyon finoman, de képesek bekúszni bárki elméjébe, hiszen egy gyárat hoztunk létre, a gyárban meg a pont azért tud gyártani, mert összekapcsolódnak a kis egységek. Együtt és egyedül nekem nem ellentét itt szerintem, hogy nem vagyunk kollektíva, ahol minden döntés együtt hozunk létre, hanem mindenki tud egyedül is dolgozni benne. Tehát, hogy igen, tehát van benne egy ilyen demokratikus rész, meg egy ilyen autonóm rész is, mert hogy egyénenként van egy autonómia, tényleg teljes a szabadság ilyen szempontból. Legalábbis volt, most nem tudom, teljes még a szabadság? Nem tudom. Kell valamit csinálni, holnap lesz rá. Jó Jézus vagyok, jó Jézus, és én vagyok a gyárnak a beszerzésért felelős referense.
Én csak ültem egy kocsmában, és akkor azt hiszem észre, hogy igazából valahogy véletlenül egy megbeszélésen vagyok igazából. Pedig csak egy mentotára volt szükségem. És akkor így hallottam ilyen, és angolul beszéltek, én még nem vagyok annyira jó angolból, szóval nem is nagyon értettem, hogy miről van szó. Kérdezték, hogy akarok-e menni a táborba, és mondtam, hogy igen. Mert nagyon inspirálóan hangzott. Volt egy tábor Egyeken, igen, egy ilyen 5 napos vagy 4 napos alkotó, valami ilyesmi. And I think this is what I mean with this freedom thing. I think it's a freedom in being together, not an individual freedom like the capitalist freedom, but like this kind of to have the freedom to ask also, okay, what is art? We don't have a catalog, what we have to fulfill. To have the freedom of play, to play with your own constraints, to have the freedom of dropping in whatever you want, and it can become a part of it and a value. És ez szerintem tökre látszik ezen az egész helyen, hogy ha így körbe sétáltok, hogy nagyon sok pici univerzum alakult ki, és sok pici. What color would your fear have now? Or would it have a name? In which shape would be your fear? If you think on a fear, it can have different ingredients. Like we did it, for example, some days ago, and I mixed some different fears, and then I was drinking it. My own fears. There we actually don't know what is really happening when you drink your fears. But we think it's similar to allergic therapy. If you are allergic for something and you take the thing which makes you allergic, then there's a kind of therapy that you will get less sensible for this allergic. It's very bright. Tehát, hogy mindenki szorong ma. Vagy azért, mert nem tudod, hogy még meddig leszel azon a munkahelyen, nem tudod, hogy fogsz megélni, nem tudod, meddig tudod fizetni a számlákat, és akkor még a politikára ne is tereljük a szót. Tehát, hogy folyamatosan robban szét körülötted az egész élet, amitől nyilván szorongsz. És ez most így ez az uralkodó érzés a világon. Tehát az én leginkább használatos felületem az a fehér fal, én azokba szoktam leginkább beolvadni. Hát ahhoz, hogy én egy fűtőtestét tudjak olvadni, az meg kell értem annak a minőségét, ugye? Ez egy hideg, göröngyös felület, és akkor én addig fogok ott állni, amíg meg nem értem, hogy mi az, hogy fűtőtestnek lenni. De ehhez idő kell. És szerintem pont ez benne a csúcs, meg a poén, hogy maga az a társadalom, meg rendszerkritika, és mi ezt úgy csináljuk, hogy mi magunk is benne vagyunk. Egy bizonyos rendszerben, meg egyfajta társadalom is végül is így kialakulhatott így ezáltal. Csak hogy így, na mindegy, tudom. Ez az egész világ azért tudott itt kialakulni ebben az 1 hónapban, amíg maga az egész projekt tartott, mert előtte felépítettük előtte megelőzte ezt tényleg egy minimum fél éves, elég erős, konceptuális munka. Most mi lesz ennek a sorsa? Ennek a dolognak? Becsukjátok a dossziét és vége van? Vagy mi lesz ezzel? Hát, tárgyalunk. Illegalitásba vonulunk. Cybertérbe vonulunk. Itt maradunk. Itt maradunk. Hát nehéz egy ilyen intenzív időszak után úgy becsukni az ajtót és hazamenni, és így... És nagyon kár, hogy minden eltűnik. A gombák kezdtek el uralkodni rajtunk, és úgy éreztük, hogy egy külső eszközzel és agresszióval nem győzhetjük le őket, hanem magunkévá kell tenni az ő módszereiket, őket magukat. Én egy gombalevesre gondolok.